Hi, can you tell us a little bit about yourselves? Can you please tell us your name, where you came from, how old you are, how long you've been married? A nevemet Mohácsi Józsefnak hívnak engemet. Magyarországról jöttem, Budapestről. 49 éves vagyok. A kedves feleségem és a kislányommal érkeztem ide, hogy elmondjuk a kis mondókájainkat, ami történt velünk Magyarországon. Mohácsi Józsefné Ilona vagyok, Magyarországról érkeztem, 46 éves vagyok, és a családommal jöttem, 3 gyerekemmel, és a férjemmel. 30 éve vagyunk házasok, és 2 nagy gyerekünk van, és egy pici, akikre nagyon büszke vagyok. És hát igen, el szeretném mondani, hogy miért jöttem ide Kanadába. Hello, Mohácsi Jennifer vagyok, 20 éves. Magyarországon születtem, Budapesten. Pincér szakmát tanultam. És a szüleimmel jöttem. Thank you. Can you please share with us what it was like being a Roma person, a Roma family living in Hungary? Hát el szeretném mondani, hogy a roma nép Magyarországon nagyon-nagyon rosszul él. Köztük mi is nagyon rosszul éltünk, félelemben, megalázva és mindig bántva. Így nőnek fel a gyerekek, mi is így nőttünk fel sajnos. És azért azt tudni kell, hogy mostanra, az utolsó években ez nagyon eldurvult. Nagyon veszélyes lett Magyarország ránk nézve. És ezért is jöttünk el, mert nagyon-nagyon sok bántódás ért minket. A gyerekeimet is. És úgy gondoltam, hogy ezt nem hagyhatom. Mert nekünk is jár a nyugalom, emberek vagyunk. Nem szeretnénk úgy élni mindig, hogy félünk. Én nem szeretném, hogyha a gyerekeim továbbra is úgy élnének, ahogy mi éltünk 41 néhány évig. Sajnos nekik is volt benne részük, nem hagyhatom. Azért jöttem ide, mert itt nem kell félnem, úgy érzem. Itt nem bántanak, nem vagyunk itt régóta, de érezzük a nyugalmat és a biztonságot. Személyes tapasztalatomról annyit szeretnék elmondani, hogy gyerekkorom óta végigkísért a származásom miatti megalázás. Gyerekkoromban is bántottak tetleg, de azon úgy túl léptem valamennyire, de ami mostanában történt, azon nem lehetett csak úgy túllépni. Engem nagyon megvertek, 8-an. Aminek az lett a vége, hogy megfosztottak az anyasághoz való jogomtól. Kivették a méhemet, kioperálták. Betörték a házam ablakát, és kiírták a házamra, hogy meg fogunk halni. Hatalmas horogkeresztet is rajzoltak. A rendőrség nem tett semmit. Semmit. A kislányomat iskolába vittem, és a mellettünk lévő autóból így fogták ránk a fegyvert. Senkinek nem kívánom. Én nem tudtam már ott élni tovább. Nem lehet. Nem lehet. És soha senkinek nem ártottam. Nem bántottam soha senkit. Soha. De minket mindig bántottak.
És én nem hagyom a gyerekeimet. A fiamat is megverték a rendőrök, a skinheadek. A kislányt nem bántották úgy, hogy megverték, de mindig mondták neki, hogy cigány vagy. A férjemet nagyon megverték 95-ben rendőrök, úgyhogy több mint egy hónapig nem bírt fölkelni az ágyból. És a gyerekem előtt 10 éves volt a fiam, és végignézte, hogy szétrúgják, szétverik, könyörgött a rendőrnek, ne bántsd az apukámat. Annál jobban rúgták a fejét. És nem lehetett feljelentést tenni, mert megmondta a rendőr, tudom, hol laksz. Úgy csinálj feljelentést, hogy tudjuk, hogy hol laksz. Soha nem leszel biztonságba a gyerekeddel együtt. És ezen is próbáltunk túl lenni, de nem lehet, mert velem megtörtént tavaly ez, és akkor eldöntöttük, hogy nem maradunk ott. Én nem akarom, hogy vele is megtörténjen, én azt akarom, hogy legyen unokám. Kisbabák. Nem lehet ez nagyon rossz otthon. Nagyon rossz. Nem lehet. Aki normálisan akar élni, nem tud. És azt látom, hogy egyre rosszabb. Magyar Gárda. Miért kell még jobban félnünk? Nem szeretnék ettől jobban félni, de most kell, mert ugye megalakult a Magyar Gárda újra. Igaz, hogy más a nevük, de ugyanaz. Bántják. Igen. Itt az eredménye. Mindenki idejön, aki csak tud. Mert Kanadától várják a segítséget. Sehol nem maradhatunk. Sehol. És ha innen is el kell menni, akkor mi lesz? Én nem szeretnék. Én itt szeretnék lenni nyugalomba. Hogy a gyerekeim mert ne történjen meg semmi olyan, ami velünk megtörtént. Ennyit szerettem volna mondani. És minden cigány így van vele. Mindenkit bántanak. Ha megérdemli, ha nem. Nem tanulhatnak, nem tudunk elmenni dolgozni normál. Pedig nekem is van szakmám, meg neki is. A gyerekek is tanultak, és nem tudunk menni dolgozni. Mert ha meglátja, hogy barna a bőröm, nem kellek. Akkor tudja, hogy cigány vagyok. És nem. Ki elküld. Tehát így nem lehet élni. Nem lehet. Félni. Mindig félni.